was warm, we were bold and young. Reméljük, hogy lehet hallani, szóval most fog kezdődni. Igen, itt vagyok a Love Child 1979-nek a bemutatóján. És elvileg most kezdődik, de valószínűleg még pár perc, úgyhogy izgatottan várjuk. És majd megpróbálunk nektek is közvetíteni valamit belőle, hogy ti is lássátok. Szerintem nagyon jó lesz. Nagyon jó lesz, meg kövessetek minket Snapchaten, mert oda már feltettünk pár snapet magáról a helyről. Úgyhogy amúgy a pénzvezetek vagyunk. Nem is látszik rajtam. Igen, mert éhesek is vagyunk. Ja, most lehet, hogy csak magamat tudottam. És amit tök cukik itt az emberek, meg van ilyen kis Tony and Guy csomag, amit nem kaptunk. Amit majd kapunk. Meg már ingyen pesgő. Reggel, délben. Teljesen jó. Mindig. Úgyhogy ezután pedig menjünk majd valószínűleg a Business kába. business lunchba. Mert akkor Szerzünk kaját. Sok kaját. meg innivalót. Nagyon sok innivalót és nagyon sok kaját. Még több Tony and Guy terméket és wipit. Amúgy itt van wifi, ami nagyon jó. Sok szeretetet. Igen. Na, majd még jelentkezünk. Igen, rendeltem kettő latte. Single latte. Na, itt vagyunk most az egyik kávézó, amit kinéztünk még interneten, ami így jónak tűnt. Szerintem ez egy új hullámos kávézó. Aha. És az a neve, hogy The Coffee Corner. Igen, de nagyon cuki ez az első tényleg ez, ahol tényleg finom kávézó van. És ja igen, a Love Child-nak volt, a Love Child 1979-nek volt ez a bemutatója, és ez tök jó volt szerintem. A végén már kicsit sok szín volt nekem, de amúgy nagyon jó volt. Igen, volt egy pár nagyon-nagyon jó ruha, meg ami nekem nagyon tetszett, hogy nagyon jó volt a zene a divatokról. A legjobb része a zene volt. Nem, amúgy nagyon jók voltak a ruhaanyagok és szóval. Persze, volt például egy kabát, ami ilyen mintás, ilyen fekete-fehér mintás volt, és az nagyon jól nézett ki például. Volt sima is, ami nagyon jól nézett ki, sima zöld. Igen, az is nagyon jó volt, meg maga a divattervező lány is nagyon aranyos. Igen. Úgyhogy meg szereztünk egy ilyen The Daily magazint. Ez elvileg naponta jelenik meg itt a Kopenhágai Fashion Week alatt, és akkor ebbe így gondolom, hogy a főesemények le vannak írva, de még nem néztünk amúgy bele, csak fotóztunk. Csak gyorsan elhoztuk és lefotóztuk. És amúgy megtaláltuk a Business Lunch-t is, ahol volt ingyen hami, meg indivaló. Úgyhogy tökre jó volt. Na, megmutatjuk, hogy miket kaptunk a Tony and Guy-tól, mint a Divat hétnek a fő támogatójától. Igen. És a sorban is kaptunk egy száraz sampont, ami Anettnek pont jó lesz, mert soha nincs szüksége rá.
úgyhogy ennek nagyon örülünk, amit majd szerintem én Főleg fogok. Prisci, igen, mert Prisci meg is kapja. Prisci az összeset el is használja 2 nap alatt. Akkor van egy ilyen conditioner for damaged hair. Ez vagy nagyon jó. Ez nagyon jó tényleg, mert gondolom ez mindenféle, hogyha valami baj van a hajaddal, mindenhogy jó, tehát hogyha száraz, Persze. vagy ha szálkás, vagy hogy hívják ezt, tehát mindenféle. Fénytelen, vagy szerintem bármi ilyesmi. Ja, ez elég menő. És akkor ez a balzsam hozzá, és kaptunk hozzá egy sampont is, ami ugyanaz. Úgyhogy ez tök jó, meg főleg amúgy ilyen pici méret, úgyhogy akár így most nem az idei utazáshoz is nagyon jó. Ja, kár, hogy nem kaptuk előbb, és hozhatok volna ezt? Igen, mert amúgy 50 millés, ez még így a kézipodgyászba is bele lehet tenni, mert ugye 100 milli alatt. Na, hát legközelebb ezt észbe Igen. tartjuk, és azonnal írunk a Toni and Guy-nak, hogy légy szíves. Adjon pöti Igen, meg ti használtok Toni and Guy sampont, szóval nem tudom, ti Igen. tudjátok, hogy meddig tart mondjuk így 50 milli. Akkor végsősorán. Ja, igen, és végül pedig megkaptuk a hajlakot. Ja, ez azért jó, mert a rakoncátlan kis tincseink talán engedelmeskedni fognak ezután. Hát igen, meg hogyha akarunk csinálni valami Extravagánsat. Valami ilyen extrémet. messy beach waves, Ja. akkor az így megmarad. Lehet, hogy hát igen. Ja, meglátjuk. Kíváncsi vagyok ezekre. Nagyon mert- kíváncsiak vagyunk amúgy, igen. Ja, Na most el ennyi. is lököm. És most éppen megisszuk a kávékat, aztán nagyon kéne rohannunk a következő bemutatóra, amire egyszerűen nem fogunk beleérni. Majd meglátjuk. Igen. Amúgy Priscin egy Bridget and Olivia kaktuszos társja van. Imbrész kaktusz. Jó, tényleg? Kaktusz with kaktusz. Rajtam pedig a Weekdays-nek van az egyik ilyen baggy ingje. Amit tegnap szereztünk. Igen, és nagyon kényelmes. Igen, nagyon fincsi anyaga van. Nagyon, nem is tudom, hogy ez milyen anyag. Ezt még meg kéne nézni. Mindenféleképpen. Ja. De igen, majd még jelentkezünk később. Innen. Na, Sziasztok! Itt vagyunk a Michael Tavadrosnak a showyán, ami valószínűleg eléggé alternatív lesz. igen, mert amúgy egy parkolóban vagyok lent, ahol oxigén abszolút nincsen, de Ja, de majd megpróbáljuk felvenni, mert valószínűleg úgy többet fogunk látni, mint így, mert elég pici vagyunk, ezek az emberek meg így elég nagyok, akik itt Nagyon vannak, nagyok. majd mindjárt megmutatjuk, igen, és erre nagyon örülök, hogy kaptunk ilyen proteinbar feletet, hogy tele leszünk proteinnel. meg energiával. Ja. Úgyhogy reméljük, hogy nagyon jó lesz ez a show is, és megmutatjuk Meg. Még vagyunk alig válszva. Ja, úgyhogy figyeljetek!